Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen, egy villámhír szeptember 5-ére. Még mindig fontos az, hogy meglegyen a biztonság anyagiak terén, a munkát illetően és a párkapcsolatot illetően is. Ami a szerelmi életet illeti, javul a helyzet, itt lesz közeledés, tudtok érzelmekről beszélni. Lesznek utazások, külföldi kapcsolatok, vagy egy látogatás külföldről, vagy egy meghívás. Ez lehet internet kapcsolat is, hiszen ezen az úton ki tudsz most építeni valamit. Ha vannak nálad elképzelések, akkor gondolj ezekre a témákra, de légy kicsit türelmes, mert eltart 1-2 hétig, amíg ez a kívánság, ez az álom megvalósul. Te szeretnél valamit irányítani, vagy szeretnéd azt, ha előre mennének az események, de mégis van valami, ami fékezi ezeket a dolgokat. Lehet, hogy vannak még félelmek, vagy bizonytalanságok, de az is lehet, hogy te fogva szeretnél valamit tartani, mert úgy érzed, ez adja számodra a biztonságot. És ez fékez téged abban, hogy legyen változás, tehát engedd el azokat a dolgokat vagy kapcsolatokat, ami fékez jelenleg. Ezek lehetnek negatív gondolatok, mint például, ó, ebből úgysem lesz semmi. Ezek lehetnek negatív érzelmek, mint például félelmek vagy bizonytalanságok. Ezek lehetnek kapcsolatok, amikor úgy érzed, hogy mások kihasználnak téged, nem csak anyagilag, hanem rabolják az idődet vagy az energiádat. Ezek a dolgok lehetnek bizonyos tárgyak is. Mint például kaptál egy ajándékot valakitől, aminek nem örültél, sőt, előfordulhat az is, hogy ahányszor ránézel erre az ajándékra, olyan csalódás ért téged, vagy dühít téged, akkor dobd el, mert nincs szükséged rá. Vagy ezek lehetnek bizonyos helyek is. Felteheted a kérdést, hol érzed jól magadat, és hol nem. Ahol nem érzed jól magadat, akkor nem kell oda menni. Ahol viszont erőt meríthetsz, akkor keresd ezeket a helyeket, hiszen ez tényleg megnyugtató és erőt ad számodra. Miután rájöttél arra, hogy ezek a dolgok vagy kapcsolatok, ezek visszatartanak téged, tehát fékezik az eseményeket, és úgy érzed, vannak korlátozások, nem mennek előre a dolgok, akkor változtass ezen. És ez segít abban, hogy legyen egy új kezdet. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderrel.